Meet Eddie, 23 years old. Fed up with life and the way things are going, he decides to rob a liquor store. But on his way in, he has a sudden change of heart, and suddenly, his conscience comes into play. Tapsolj egyen fajtát, hey, ugi-bugi, hey, ugi-bugi. Tapsolj egyet fajtás, előre alámodat, utána hátra, előre alámodat, utána ráza, utána ugi-bugi, utána forgás. Tapsolj egyet fajtát, hey, ugi-bugi.